Engem itt ez a jól berendezett, dús és arányos óra érdekelt. Az, amikor az este obligát kellékeiből szépen összeállt. Előbb szűnik az ember csaptanesz, aztán a madárhang is ritka lesz. S míg az ég benne megnézi magát, a víz felszíne kék üvegre vált. Elsimul rajta, mint a könnyű lak, felhőkről visszahult nyugati nap. Fátyol, bodorfüst, ami szerte volt a szél, mindent egy helyre összehord, és mikor e kelme összes rétegét egymásra hajtja, megjön a sötét. És föltámadnak más újabb zajok, lármáznak harsány éji állatok. A híg sötétben szellőszöszmötöl, párás légáram simogat. Gyötör a szabadság nedves üde szaga. Lehetne ez utolsó éjszaka. Kiült a vízre táncos lámpasor, mint csillagképek a felhők alól, s a fő műsor, mint egy hónapja volt, a nagy vajákos jön, a teli hold. Ma még teljében, fénye szétszalad a kerti fűben nyír és nyár alatt. Ma még teljében, holnap fogyni kezd. Én meg pakolni kezdek. Így megy ez. Újabb halál egy újabb kezdetig. Nyír és nyár állnak. Lombjuk rezgetik.